nem tudom, meddig mondtam el. Oldalán meg volt a 11 tudom, egyik fogok kitérni. Ajánlá! Na, vegyék elő a földrajzatlatókat a drága csillalom fogalra. Mindensen az a szabadság, hogy Diánál jóval elutova, mi a változatosság kedvéért, a Indián talán egy kicsit még kedvence témán, mint Kína. Annál következték egy párszarok esetleg a lehet. Nem Amerikában, Mexikó, tudom. Az is lefelé kezdenek, de nem India. A másik. Na, jó van. Akkor lokalizáljuk itt a Ausikai. Kálmi papa és ugyan kitéve a utasságban, hogy barátnő. Ugye? Barát, tehát ez mondja az ügyai magával, amikor az államát megnevezik, hogy hiszen a barátba vagyunk, igen. Hát kirendezik barátságos egy bolygón ezen az ügyjával, vagy volt sokáig. Nagyon nagy volt a mintatott, és barommány volt az egészség, de most kezdenek belőle kikeveredni, legalábbis körülbelül. Igen, meddig elindulnak, jó. No, akkor vegyük sorra ezeket a területeket. Tehát északhoz észre házzátok. Ja? Jó. Tehát kérdezőben először is akkor ugye Kasmírral kell foglalkoznunk. Tehát lássuk, északon a Himalája északnyugati részén elhelyezkedő szövetségi állam Kasmír és Jammu. Mivel is van szó? Tehát Kasmír területéről és a vele együtt lévő Jammuról. Ez a Kasmír, ez egy völgy, amelyen belül létezett egy kasmíri fejedelemség, és ettől délre van a Jammui fejedelemség. Ez a kettő együtt képezi a mai szövetségi államot, ezért az a neve, hogy Jammu és Kasmír. A Jammut Jammunak hívjuk. Nem ilyen egyszerű azonban a helyzet, ugyanis a Kasmír és Jammu tartomány nem csak ebből a két részből áll, hanem ide tartozik az úgynevezett nyugat-tibeti térség egy része, Ladakh és Zanszkár. Tehát ide már megcsináltam tegnap gyorsan, igyekeztem, csak a fénymásolás nem volt idő, megcsinálnak a már megidéz. Tehát Észak-Indiát irányítottam, már különbözőre is, igen. Csak még nem lesz másolva, de majd lesz. Őket itt a valahol. Gyere már majd a kanáriba velem, kupi fénymásolatot már csináljuk erről róla, és teljesen a felelősség mindenkinek legyen majd belőle a sétányra. No, tehát még egyszer, Jammu és Kasmír tartomány, tehát jelen pillanatban 4 területből áll. Északon, legészakon található, az Indus völgyében az úgynevezett Ladakhi királyság területe, amely ugye tibeti lakosságú. Az Industól délre található a Zanszkári királyság egykori területe, ami minket azért érdekel különös tekintettel, mert Zanszkárban van egy Zangla nevű város, ahol Körös Csoma Sándor annak idején